Sziasztok! Ez itt a Mindset Falatok, Magyarország első live coaching session formátumú ebédidős podcastje. Én Fehér Szilvi vagyok. Frissülj fel és gazdagodj új nézőpontokkal pár perc alatt. Hasznos, könnyen emészthető szakmai tippek, nem csak a HR világából. Tarts velünk! Sziasztok! Sok szeretettel üdvözöllek ismét a Mindset Falatok Magyarország első ebédidős podcastjében. Én Fehér Szilvi vagyok. Ma egy igazán izgalmas témáról lesz szó, amely nem csak a munkahelyi siker, hanem a mindennapi életünk alapja is, és ez nem más, mint az érzelmi intelligencia. Hogyan befolyásolja a vezetői döntéseket, a csapatmunkát, vagy akár a konfliktuskezelést. És ami még ennél is fontosabb, hogy hogyan fejleszthető. A mai beszélgető társam Tóth Niki, pszichológus, senior HR tanácsadó. Szia, Niki! Szia, sziasztok! Niki, én nagyon köszönöm, hogy itt vagy ma, és nagyon hálás vagyok, hogy ezt a témát veled dolgozhatom fel. Én is köszönöm a megkeresést. Na, vágjunk is bele akkor, jó? Én úgy vezettem fel ezt a mai beszélgetésünknek a témáját, hogy az EQ az a mindennapi életünk alapja. Így van ez? Visszaigazolod te ezt? Hogy néz ez ki Magyarországon? Tudunk valamilyen kis betekintést, egy körképet felvázolni itt a hallgatóknak? Hogy állunk mi itt az EQ, az érzelmi intelligencia területén? Az a helyzet, hogy konkrét statisztikám így nem áll rendelkezésre, Okay. Viszont nagyon sok céggel vagyunk kapcsolatban, nagyon sok vezetővel dolgoztam és dolgozom együtt, illetve egyéni tanácsadásokban is. Elég sok egyéni kihívást látok, ami az érzelmekkel kapcsolatos, és hát inkább onnan indulnék, hogy naponta több 100 érzelmi helyzetet élünk meg. És hogyha azt nézzük, hogy az ébren töltött időnk hány százalékát töltjük a munkában, akkor mindjárt kiukadunk Jelentős. oda. Igen. Mindjárt kiukadunk oda, hogy nagyon-nagyon-nagyon nagy szerepe van az érzelmi intelligenciának és az érzelmeknek úgy általánosságban a munkahelyen. És hát szeretném azt mondani, hogy jók vagyunk benne Magyarországon, vagy így a magyar nemzet, de ezt nem tudom ilyen egyértelműen kimondani, bár igazából az a helyzet, hogy szerintem a világ mint olyan fejlődhetne ebben a témában. Úgyhogy nem feltétlenül a nemzet az, amit hátul kullog, hanem az a helyzet, főleg, hogyha szervezeteket nézzük, hogy a maszkulin szervezeteknél, és azért itt Magyarországon nagyon sok gyártóvállalat van, sokszor többségében férfiak által uralt területek, ott az érzelmek, az érzelmekről való beszélgetés, azoknak a feldolgozása, úgy látom még mindig itt a 21. században is, hogy nehézségekbe ütközik. Mennyire általános, Niki, ez a kijelentés, vagy esetleg ez egy beskatujázás, hogy a férfiak alacsonyabb érzelmi intelligenciával rendelkeznek, mint mi nők? Ezt így nem lehet kimondani, mert hogy ugyanolyan képesek a férfiak is és a nők is arra, hogy az érzelmeket érzékeljék, megértsék, tehát a képesség maga az ott van, tehát ez nem a nemből függ, viszont kulturálisan az nagyon belénk van ágyazva, sajnos, és még hát nem tudom, hogy hány nemzedéken keresztül lesz így, de azért javuló tendenciát látok. Minden esetre az elmondható, hogy a férfiaktól valahogy még mindig elvárjuk, hogy ne sírjanak, vagy ne annyit, sokkal többet bírjanak érzelmileg, mint a nők, ugye ne nyafogjanak mondjuk a munkahelyen, ha van problémájuk, azt hagyják otthon. A nők esetében egy picit elnézőbbek vagyunk, pedig hát az érzelmek, mint olyanok, az emberiség sajátja, tehát nem lehet azt mondani, hogy inkább a nőkre, vagy inkább a férfiakra jellemző. Úgyhogy érzelmi intelligencia terén nem mondanám, hogy a férfiak rosszabbak, vagy rosszabbul állnak, mint a nők. Inkább arról van szó, hogy az érzelmek kifejezése, az érzelmekről való beszélgetés a férfiaknak sokszor azért megy nehezebben, mert azt hiszik, azt érzik, hogy ez az elvárás. Akár magánéleti, vagy akár céges környezetről beszélünk, azt így ki lehetne kijelenteni, hogy azok az emberek, akik magas érzelmi intelligenciával rendelkeznek, ők könnyebben tudnak kezelni konfliktus helyzeteket, probléma megoldásban jobbak, kapcsolatteremtő képességük jobban kommunikálnak, szóval, hogy annak csak pozitív hatása lehet, ha valaki magas érzelmi intelligenciával rendelkezik, még hogyha valaki alacsony érzelmi intelligenciával, akkor az meg egy csomó hátrányt élvez, vagy csomó hátrányt szenved pontosabban.
Alapvetően az a helyzet, hogy az érzelmi intelligencia a klasszikusan vett intelligenciával szemben valóban sokkal erősebben jósolja be a sikert, tehát hogy valaki mennyire lesz sikeres vezetőként, vagy az életben mondjuk. Például több ilyen kutatás is volt, az egyik kutatásnak az eredménye mutatta meg azt, amilyen longitudinális, vagyis hát hosszú távon több éven keresztül kutatták ugyanazokat az embereket, ugyanazt a csoportját az embereknek, és az jött ki, hogy azok, akik jól tanultak mondjuk az iskolában, nem biztos, hogy pontosan ugyanazok lettek sikeresek felnőtt korban, tehát akik alapvetően mondjuk intelligenciában nagyon erősek voltak az iskolai közegben, egyáltalán nem biztos, hogy közülük mindenki sikeres lett, pedig ha csak ez jósolta volna be a sikerüket, akkor ez teljesen egyértelmű kapcsolat lenne, de hogy az jött ki, persze sok minden más szempontot is figyelembe kell venni, de hogy az egyik legerősebb bejósló tényező az volt, hogy mennyire tudnak kapcsolódni másokhoz, mennyire értik a saját érzelmeiket, és a mások érzelmeit mennyire tudnak ráhangolódni. Tehát, hogy enélkül nem lehet konfliktusokat megoldani, enélkül nincs önbizalom, így nem tudja valaki képviselni saját magát, és hogyha nem tudsz konfliktust megoldani, nem tudsz beleállni egy nehéz, kényesebb helyzetbe, akkor mondjuk vezetőként az is nagyon nehéz, hogy bízzanak benned az embereid, így nincs biztonságban a csapat, mint olyan, és nagyon nehéz a fejlődés. Szóval az eredeti kérdésedre a válaszom az valahogy úgy hangozna, hogy én úgy gondolom, hogy szinte csak pozitív következménye lehet annak, ha valaki dolgozik az érzelmi intelligenciáján, vagy alapvetően már magas az érzelmi intelligenciája, de azért azt is hozzá kell tenni, hogy egyébként nem egyszerű mondjuk empatikusnak lenni sokszor nagyon olyan sikerorientált környezetben, ahol nem mindig az érzelmek vannak a fókuszban. Tehát, hogyha valaki érzelmileg intelligens, de mondjuk egy picit az érzékenyebb oldalon, kicsit érzékenyebb, akár vezetőként, akár munkavállalóként, ezt néha nehezen tudja megélni, hogy a számok mondjuk előrébb vannak, mint az emberek. Tudnál esetleg, nagyon sok vezetővel dolgozol együtt, tudnál olyan konkrét példákat hozni, ahol előny volt, hogy egy vezető érzelmi intelligenciával rendelkezett, konfliktus megoldás területén, kommunikáció, nem tudom, ami eszedbe jut. Több ilyen is volt, általában, és akkor itt is visszautalva a nőkre, több olyan vezető van, akit tyúkanyónak tekintenek a saját beosztottjai, abszolút pozitív értelemben, meg tudják őket keresni a problémáikkal, kihívásaikkal, konfliktusokkal, és bátran, tehát ez inkább a legfontosabb, hogy nem csak megtudják, de nagyon szívesen meg is keresik, mert hogy tudják, hogy aktívan oda is fog rá figyelni. Tehát lehet hozzá fordulni, fognak visszajelzést is kapni, vagy pozitív fejlesztést, vagy bármi. Igen. Tehát meg is hallgatja őket, oda is figyel rájuk, és nem csak az a lényeg, hogy oké, elmondtad, és akkor tovább. Hanem valóban segítenek, és hát az ilyen esetekben, és ez jó pár konkrét példánál látszott, ha a vezetőnek magas az érzelmi intelligenciája, akkor az emberei nagyobb hajlandóságot mutatnak arra, hogy bevallják, ha valamit hibáztak. Tehát a hibák sokkal hamarabb kiderülnek, és tipikusan az ilyen vezetőkhöz beosztott kollégáknál valamit elrontanak, azonnal mennek a vezetőhöz, és mondjuk nem egy reklamációból derül ki már. Tehát összehasonlítva mondjuk két csoporttal, ahol nem magas az érzelmi intelligencia vezetőnek, mondjuk durván beszél velük, egyáltalán nem megértő, félelem alapú kultúra van, ott nagyon félnek a büntetéstől, ezért nem mondják el a problémát, és hát bizony ennél a csapatnál előfordult az, hogy vevői reklamációból derült ki, hogy valamit elrontottak, mert reménykedtek benne, hogy csak nem fog kiderülni, de hát kiderült, és ez összességében sokkal rosszabb mindenkinek, tehát az adott helyzet összes szereplőjének. A másik csapatban pedig azonnal szóltak, természetesen ott felfedték, vagy visszakeresték, hogy mi lehetett az ok, persze megvolt a következmény, tehát ez nem azt jelenti, ezt gyakran összekeverik, hogy a magas érzelmi intelligencia nem azt jelenti, hogy maximálisan elnéző. Igen. Vezető. És hogy nincs következmény esetlegesen egy hibának, igen, vagy egy rossz tettnek. Abszolút nem ezt jelenti, hanem azt jelenti, hogy nem olyan következménye van,
ami számomra olyan szempontból veszélyes, hogy én megalázva érzem magam, tehát mások előtt megaláznának. Van következménye, de nem leszek én attól kevesebb. Tehát az érzelmileg intelligens vezető például általában a hibára ad visszajelzést, nem rád. Tehát nem azt mondja, hogy mert te mindig igen, te mindig ilyen szerencsétlen vagy, hogy csinálhattál ilyet, hanem itt mi volt a probléma, a helyzettel magával foglalkozik, és nem a te kompetenciáiddal vagy a személyiségedre ad visszajelzést. Úgyhogy ez nagyon-nagyon tipikus különbség. Meg hát az egyik legerősebb példa az az, hogy azok a vezetők, akiknek magas az érzelmi intelligenciájuk, az ő csapatuk sokkal kevésbé hajlandó, vagy hajlamos arra, hogy felmondjon. Tehát ott veszed azt észre, hogy több éve ott vannak a kollégák, vagy ha elmennek, akkor búcsúbulit tartanak a kollégák, amikor valaki felmond. Nem konfliktusból fakadó a felmondás, tehát itt azért nagyon élesen elhatárolódik az, hogy különbözik attól, amikor nincs meg az érzelmi intelligencia. Jól értem, akkor Miki, az első példánál, amit mondtál, ott az érzelmi intelligencia szorosan összefügg a bizalommal, illetve a pszichológiai biztonsággal, ami egy csapaton vagy egy szervezeten belül kialakulhat. Igen. A második példa meg arra nagyon jó példa, hogy az érzelmi intelligencia mennyire hat az elköteleződésére a munkavállalóinknak. Pontosan, igen. Engedj meg most itt egy kis csavart, mert erről nem beszéltünk előre, de írtál te egy könyvet, ami a megtartásról szól. Igen. Kapcsolódik ez hozzá? Nagyon erősen, ugye a Csikós Nagy Katalin kolléganőmmel együtt írtuk, társszerző voltam ebben a könyvben, és egy külön fejezetet is kapott az érzelmi intelligencia, pont azért, mert a megtartás 7 eszközének az egyik legerősebb eszköze, tehát hogyha a megtartást szeretnénk fejleszteni, ez enélkül nem nagyon fog megvalósulni. Amúgy ez nem egy könnyű téma, tehát hogy hogyan lehet ezt fejleszteni, és sokan amúgy attól félnek, hogy ezt nem is lehet. De akkor lehet, tehát hogy ezt nyugtassuk meg azt, aki hallgatja most ezt a beszélgetésünket, és úgy érzi, hogy neki fejlődnie, fejleszteni valójában ezen a területen. Tehát ez nem úgy van, hogy megszületünk egy adott csomaggal, és akkor azt mondják, hogy hát Szilvi, neked ennyi az érzelmi intelligenciád, ezzel boldoguljál így életed során. Abszolút nem. Gyakran keverik a személyiséggel, tehát hogy én ilyen személyiség vagyok, én kemény vagyok, én őszinte vagyok. Hát a kettő között nincs egyenlőségjel, tehát az érzelmi intelligencia az nem személyiség, a személyiség azért elég korán stabilizálódik az ember életében, viszont az érzelmi intelligenciára bátran lehet úgy gondolni, mint valami olyan dologra, ami fejleszthető. Persze nem ugyanonnan indulunk, tehát van, akinek akár intuitíven könnyebben megy az, hogy ráhangolódjon egy másik ember érzelmeire, vagy akár a saját érzelmeit jobban értse, de abszolút fejleszthető. Tudsz esetleg ehhez olyan útmutatót, valami kapaszkodót adni annak, aki most ezt így hallgatja, és hogy tud elindulni valaki? Vannak esetleg olyan önfejlesztő kérdések, vagy mi az, amivel tudjuk támogatni a hallgatókat, akik úgy szeretnének fejlődni ezen a területen? Hát az egyik legfontosabb az önreflexió, tehát érdekes mindig módon, tényleg tudom, de hogy tényleg nem lehet anélkül, tehát nagyon nehéz mások érzéseit, érzelmeit megérteni, anélkül, hogy saját magunkat értenénk. Nem véletlenül van az, hogy mondjuk a pszichológus képzésben is, ha valaki terapeuta szeretne lenni, ott azért nagyon komoly időt kell önismerettel foglalkozni, tehát nehezen tudunk másoknak segíteni, amíg nem értjük a saját dolgainkat. És ez most nagyon egy leegyszerűsített folyamata volt annak, hogy hogyan is lesz valakiből terapeuta, de hogy a lényeg körülbelül ez. Igen, de lényeg ez vezetőként is, vagy amúgy igazából bármilyen kapcsolatban. Tehát ha egy párkapcsolatban is vagyunk, és én szeretném megérteni a másikat, addig még nem értem, hogy nekem miért fáj mondjuk az, amit ő csinál, vagy amit mondott, nagyon nehéz lesz ráhangolódni a másik emberre. Úgyhogy ez első kérdés, amit fel kell tenni magunknak, hogy általában tudatában vagyunk-e a saját érzéseinknek, és hogy miért érezzük ezt így. Tehát ha mondjuk visszaemlékszünk az elmúlt 1-2 hét érzelmi szituációra, és ha nehezen is jut eszünkbe, higgyük el, hogy volt, mert napi több 100 ilyen van, még ha nem is extrém, és fel tudjuk-e idézni, hogy mit éreztünk,
hol éreztük azt. Tehát érdemes akár onnan indulni, hogy a testünkben hol éreztük, mert hát egészen más típusú érzések szoktak mondjuk így egy torokban feszülő gombócban megnyilvánulni, vagy a gyomor összerándulásában, vagy izzadásban akár, vagy egy ilyen kellemes melegségben, ami végig fut rajtunk. Tehát azért a testi érzések is szoktak már adni egy kis útmutatót, hogy ez most pozitív, negatív, mi történik. Tehát ha ezt az érzést, bocsánat, felidézzük, akkor próbáljuk megkötni ahhoz, vagy arra is emlékezni, hogy mihez kapcsolódott ez? Igen, pontosan. Tehát mi történt ott, mit éreztünk, akár testileg hol éreztük, mi történt a környezetünkben, kivel kapcsolatban éreztük azt. Tehát próbáljuk meg teljesen részleteiben, amennyire csak lehet felidézni azt az érzelmi helyzetet, és végigvenni, hogy mit éreztünk ott. Nagyon fontos, és ezt is sokan nem tudják, hogy az érzelmi intelligenciának egyik eleme, hogy tisztában vagyunk-e a saját erősségeinkkel és esetleges korlátainkkal. Tehát az önismeret, a saját tudatosságunknak az alapja az, hogy tudjuk-e, hogy mi miben vagyunk jók, miben kevésbé, mert hogy ez például nagyon sok érzelmi helyzetet tud tisztázni. Tehát, hogy itt most miért éreztem magam kellemetlenül, kevésbé erősnek. Tehát általában azt szoktam látni, hogy amennyire nehéz a saját gyengeségeinkről gondolkodni, meg beszélni, annyira sokat segít, amikor ezt így el tudjuk engedni, és elfogadjuk, hogy amúgy ez nekem nem megy. És például egy érzelmileg intelligens embernek az egyik legerősebb tulajdonsága, hogy tud segítséget kérni, mert nem fél attól, hogy kiderül egy gyengesége. Tehát, hogy nem attól vagyok erős, hogy akkor erős vagyok, és tényleg mindent megoldok egyedül, és megyek tűzön vízen keresztül, hanem pontosan attól válok erőssé, hogy tudok segítséget kérni. Ez pontosan így van. Nagyon sok ember nagyon fél sebezhetőnek mutatkozni, pedig enélkül nincs bizalom. Tehát ha én nem mutatom meg azt, hogy sebezhető vagyok, akkor a körülöttem lévő emberek sem érzik azt, hogy biztonságban van az ő sebezhetőségük nálam. Szóval, hogy tükröt mutatok az embereknek, meg egyben egy útmutatót, hogy hogyan lehet velem bánni, az is egy képe annak, hogy én hogyan fogok veletek bánni. Szóval, hogy igen, saját magunkból indul, és nagyon fontos képbe lenni azzal, hogy mi a mi erősségünk, korlátunk, és hát egy nagy kérdés, hogy rendben felismerjük az érzelmeket, rendben tudjuk az erősségeinket, korlátainkat, óhatatlanul is megélünk negatív érzelmeket. Hogyan szoktuk ezeket kezelni? Mennyire idegesítenek fel? Mennyire megyünk el a falig? Mennyire szoktunk, mondjuk tipikusan a dű, át tudunk esni a ló túloldalára, és nem extrém agresszióra gondolok, ott az szerintem egyértelműen már komoly probléma, de hogy akár mondjuk egy ilyen csillapíthatatlan dű marad-e bennünk. Amit bennem marad, igen, tehát nem feltétlenül ordítozok, csak egész egyszerűen érzem, hogy ott feszít belülről, és nem tudom feloldani. Tehát, hogy ott marad, és így emészt, az sem oké. Tehát, hogy lehet, hogy már nem is tudom egy idő után, hogy miért van bennem ez a feszültség, mert már elvesztettem a nyomot, vagy ahol indult az egész. Igen. És ez is egy érzelmi intelligencia ehhez kapcsolódó probléma, mert hogy nem tudtam feldolgozni. Az is egy nagyon jó kérdés, és fontos átgondolni, hogy tudok-e alkalmazkodni a változó környezethez. Egy érzelmileg intelligens ember persze lehet, hogy nehéznek éli meg a változást, de nem végletesnek, vagy végzetesnek, vagy nem problémának látja, hanem megoldandó helyzetnek. Tehát ez egy nagyon tipikus különbség. Ez nem azt jelenti, hogy nem él meg nehéz érzést, hanem hogy tovább tud rajta lendülni, mert fel tudja dolgozni. Tehát lehet ez az első reakcióm, hogy jaj, ez most hogy lesz, ezt most hogy fogom megoldani, de a következő már az, ideális esetben, hogy oké, ez van most, nézzük meg, hogy mit tudunk kihozni belőle, hogy tudjuk a lehető legjobb megoldást megtalálni. Pontosan, és még ezt kiegészítve, azzal is képben vagyok, hogy mi az, ami itt visszautalva az előzőre, tudom, hogy milyen erősségeimre tudok támaszkodni, és mi az, amiben meg segítségre van szükségem, és nem maradok eszköz nélkül. Oké.
És hát nagyon fontos kérdés még, hogy tudok-e hatni másokra. Tehát akár a felidézek korábbi beszélgetéseket, mennyire, és itt nem a negatív manipulációt értem, de mégis mennyire tudok hatni, mennyire tudom elérni, hogy valami olyan dolog történjen, amit én szeretnék. Ez nem azt jelenti tényleg, nem az ilyen negatív célú manipulációra gondolok, de hogy jól tudom-e képviselni a saját érzéseimet, vagyok elég magabiztos ahhoz, hogy elmondjam, hogy én mit szeretnék. Tehát egy érzelmileg intelligens ember általában itt a kommunikációban is sokkal hatékonyabb. El tudja érni a céljait, mert el tudja mondani, hogy mire vágyik. Tudja kezelni a másik embernek a nehéz érzéseit abban a helyzetben. Tehát mondjuk, ha valamit el szeretnék kérni, azt általában el szoktam érni a másik embernél. És akkor itt akár ide kapcsolódik, egy konfliktust tudok-e kezelni. Tehát el tudom-e azt érni, hogy a másik ember, amennyire így nála ez most mondjuk érzelmi intelligencia szintben elérhető, megértse, hogy most neki mi a szerepe ebben a helyzetben. Oké. Köszi szépen. Van még valami, amit itt kérdésként, hogy mehetünk egy hallgatói kérdésre? Mehetünk. Jó, oké. Érkezett egy ilyen hallgatói kérdés, kíváncsi vagyok a véleményedre, szerintem nagyon izgi, hogy van-e különbség a személyes és a munkahelyi érzelmi intelligencia között? Ez egy elgondolkoztató kérdés, nem? Nekem eszembe jutott egy vezető, aki egy mentorálás alkalmával említette nekem, hogy neki visszajelezték a munkatársai, hogy ők el nem tudják képzelni, hogy ő esetleg felemelné a hangját, vagy bizonyos konfliktus helyzetekben esetleg kicsit dühösebben reagálna, és holott otthon meg pont az ellenkezőjét nem tudja róla a családja elképzelni, hogy nyugodtan tudná kezelni a helyzeteket. És ez számára egy kicsit ilyen meghasonlás, és azt mondja, hogy ő ezt teljesen szét tudja választani. Persze sokkal jobb lenne, hogyha a családban is nyugodtan tudná ezeket a konfliktus helyzeteket megfelelő érzelmi intelligenciával kezelni, de ő ezt teljesen szétválasztja a munkahelyet és a magánéletet. Ez általános? Ez hogy működik? Hát inkább azt mondanám, hogy nem általános, tehát amit most vázoltál helyzet, az inkább arról szól, hogy az ő viselkedés típusa mennyire különbözik az otthonitől és a munkahelyitől, és én azt gondolom, hogy aki érzelmileg intelligens, az érzelmileg intelligens otthon is és a munkahelyén is. Tehát valami miatt más típusú elvárásokat érez megfogalmazva saját maga felé, aminek úgy érzi, hogy meg kellene felelnie. Általában, és ez nem kell, hogy mindig így legyen 100%-osan, de általában az otthoni viselkedésünk, lehet ilyet mondani, az igazi, és a másik egy ilyen kvázi állarc, amit felveszünk, és hát természetesen ez így rendben is van, hogy nem hozzuk a 100%-osan az otthoni viselkedésünket a munkahelyünkön, de hogyha valaki szögegyenes más embert mutat az egyik helyen, meg a másik helyen, az amúgy inkább nagyon komoly stresszt jelent. Tehát azt jelenti valószínűleg, hogy ő magas stresszben van, és emiatt egy másik viselkedést hoz. Ez nem vagyok benne biztos, hogy az érzelmi intelligenciához kapcsolódik. Tehát ő jól tudja kezelni amúgy az érzelmi helyzeteket a munkahelyén, és amúgy nekem ez inkább kérdéses, hogy jól tudja, vagy csak elnyomja a dolgokat, mert ha elnyomja, akkor... És lehet, hogy otthon csattan? Akár. Tehát akkor ő nem kezelte jól, csak a környezetének tűnik úgy, mert csendesebb. De ettől még ő ugyanúgy fortyog, dühöng. Azt, hogy bennem mi játszódik le, azt nem látja a munkahelyi környezete, esetleg csak a család. Oké. Kérlek, Niki, foglalad össze röviden, amit így az érzelmi intelligenciáról a mai nap beszéltünk. Mi az, amit úgy gondolsz, hogy fontos így összefoglalásként még megerősítenünk? Hát ha érzelmi intelligenciáról beszélünk, szerintem az egyik legfontosabb cél, vagy gondolat, ami fontos lenne, hogy átmenjen, az az, hogy a napi több száz érzelmi helyzetből a legtöbb a munkahelyen történik, úgyhogy nem lehet elég komolyan venni az érzelmek szerepét munkahelyi környezetben. Abszolút mérgező az a típusú megközelítés, az érzelmeket hagyjuk otthon, mert hogy itt bizniszről van szó, nem ez az út. Ha te jól bánsz az embereiddel, ők is jól bánnak a bizniszsel, ez az alapvető mottónk, úgyhogy én ezt így gondolom, és ehhez szerintem a legerősebben, vagy legjobban vezető út az érzelmeken keresztül vezet.
Az érzelmi intelligenciánál pedig az a kulcs, hogy megértsük, hogy magunkból kell kiindulni. Ha saját érzelmeinket értjük, akkor könnyebb lesz megérteni a másik ember érzéseit is, könnyebben tudjuk majd kezelni az ő érzéseit, de mindig onnan kell indulnunk, hogy mi történik bennem. Nagyon szépen köszönöm neked, Niki, a mai beszélgetést, és köszönöm, hogy ma is velünk tartottatok. Remélem, hogy sikerült új nézőpontokat és inspirációt adni az érzelmi intelligencia fejlesztéséhez. És a következő alkalmunk, a következő beszélgetésünk Nikivel is izgi lesz, mert hogy arra gondoltuk, hogy hát közeledik itt az adventi időszak, és beszélgessünk egy kicsit arról, hogy hogyan hat az ünnepi időszak a kapcsolatainkra, a párkapcsolatainkra. Miért van az, hogy az ünnepek közelebb hozhatnak minket, de akár feszültségeket is generálhatnak, és erről fogunk beszélgetni. Természetesen hasznos tippekkel is érkezünk majd, hogy az ünnepek valóban örömteliek legyenek. Tartsatok velünk akkor is, addig is szép napot, és köszönjük, hogy itt voltatok. Sziasztok!